Na gyerekek, eddig bírtam. Március 24, 2023. Elkezdjük ezt az évet is. Tavaszodik, erősen tavaszodik, rügyeznek, virágoznak, zöldülnek a fák, éled a természet. Egész kellemes hőmérséklet van, mondjuk így reggel most március 24, olyan 8-9-10 fok körül lehet, de délutánra 20 fok lesz. Még nem az ideális, de egy kis csavargásra, arra, hogy átmozgassam a motort, mert magamat is tökéletes. Igaz szerencsénkre holnaptól megint valami hidegfront érkezik, és egy héten keresztül megint ilyen zima lesz, de mostantól kezdve azért lehet számítani most már új tartalmakra a csatornán. Na, nem akarom szaporítani a szót, mert több dolgot is szeretnék nektek megmutatni, így mindjárt kapásból az első videóban. Az első dolog a motort érinti. Kicsit átalakítottam a gép hátulját, amit mindjárt meg is mutatok nektek, csak itt megállok. Kicsit átszabtam a gép hátulját. Így nézzük most ki. Lekerült a hátsó doboztartó, meg az utaskapaszkodók. Igazából nincs rájuk szükség. Jelenleg most így az asszonypajtival nem tudunk kétszemélyes túrát eszközölni. Kisgyerek, stb. Ilyesmi, talán majd később. Nekem meg nem kell, ha én megyek, akkor két oldaldobozos bőven, meg egy hátizsákban bőven elférek, úgyhogy azt gondoltam, hogy ilyen clean setupot gyúrok a gép hátulján. Most egy rakét alakú, rakéta sztályba nyomjuk. Hát igen, a festés az, ugye ezt tavaly már mondtam, hogy szeretnék egy ilyen csíkot végigfuttatni egészen a motoron végig, így hosszával, a tank tetején végig. Itt a fejidomnál szintén, illetve a két oldalidom alját. Meglátjuk, hogy mit sikerül ebből abszolválni. De most egyelőre ez a felállás, de menjünk tovább, mert igazából munkában vagyok, és itt meg pofázok, azt soha nem érek be megint. Másik dolog, hogy a videós felszerelésemet is sikerült upgrade-elni. A kicsi listámról sikerült a legnagyobb tételt megszerezni. Vásároltam egy drónt, a DJI Mini 3 Pro-t. Régóta akartam már egy ilyet. Voltak már, hogy is mondjam, kezdetleges próbálkozásaim, mert annak idején én építettem pár példányt, de hát azok hatalmasak voltak, rohadt nehezek és szarul is repültek. És egyértelműen, hogy egy ilyen kis kompakt géppel lehet csak dolgozni.
Na mindegy, nagy reményeim vannak a géppel kapcsolatban, ugye hát új lehetőség, új nézőpont, új kamerálások, illetve hát meglátjuk, hogy mennyire sikerül ezáltal a tartalmaknak a minőségét, szórakoztató értékét növelni, de mindenképpen szükséges. Ugye sokat megyünk ide-oda motorozni, útvonalakat bemutatni, ahol ez a pilóta nézet, ez nem mindig elegendő. Azért egy túra videónál, vagy egy szakasznak a bemutatásánál nem árt, hogyha az ember látja azt, hogy mégis hol van úgy helyileg a táj, maga a környezet. Azt pedig így a pilóta nyerekből hát csak annyit, amennyi így látszik most is egy autónak a hátulja. Szóval a vágóképek tekintetében mindenképpen csak is ilyenben gondolkodnék. Egyébként készült pár felvétel, hát ilyen tesztelés jelleggel, ezeket ide bevágom, de mostantól kezdve a soron következő videókban már alkalmazásra kerül a gép a lehetőségek szerint. Annyira belelkesültem az új gép hatására, hogy indítottam egy másik csatornát is, ahol kimondottan csak ahol kimondottan csak a drónos videóimat teszem közzé. Akit érdekelnek az ilyen dolgok, az kövesse be, vagy nézzen rá. A leírásban ott a link meg ki is van rakva. Az az elképzelésem, hogy kimegyek forgatni, akkor már kapásból úgy gondolkodok, hogy mindkét csatornát ellássam nyersanyaggal. A drónos csatornára meglegyen a kisfilmem, ezen a csatornán lévő tartalma pedig meglegyen a kellő vágóanyag, vágókép. Ezt így kitaláltam a kis fejemben. Meglátjuk, hogy hogy sikerül. A harmadik dolog meg majd hazaértem és mutatom. Egész fasz az a popó. Ilyen ennyi dolgozni hülye gyerekre. Miből vesz parizát. A harmadik dolog, amit meg szeretnék nektek még mutatni, az ez itt. Ugye az én motorterem, garázsom, vagy műhelyem, vagy minek nevezzem. Aki követi a csatornát, az tudja, hogy ez inkább egy sufni volt, mint műhely. De most abban a projektbe kezdtünk, hogy ezt a helyet is szeretném felújítani. Kulturáltabb megjelenést adni neki. Ugye itt volt egy válaszfal. Itt, én ezt kivettem innen, illetve itt a hátsó traktusban nem volt használva. Hát itt vagy 3-4 teherautónyi lomot sikerült kidzsuvázni. Annyit meg tudtunk csinálni még, hogy az ajzott betonozás elkészült, illetve ki lettek javítva körbe a falak, itt vakolat se volt, meg lukak voltak, meg ilyenek. Hát még van mit csinálni, de aztán bejött a tél, és így, hogy éjszakánként fagyok vannak, így nem nagyon lehetett haladni a dologról, de most, hogy kitavaszodott, most lehet folytatni a dolgot. Ide a hátsó részre gondoltam egy ilyen chilles, kanapés, süppedős hűtővel, meg mit tudom én, mivel egy ilyen sarkot, ide egy nagy polcot. Ez a fal kap egy OSB burkolást, dekorfalnak lesz megcsinálva, videókhoz, háttérnek, stb. Ilyenek, meg hogy valahogy
kinézzen, nem ilyen romkocsa hangulata legyen. Ide a szemközti fal szintén kap egy OSB szerelt falat. Ez az egész. Itt lesz egy nagy munkapad, szerszámtartó fallal, polccal. A két hosszú fal pedig, hát nem tudom, arra gondoltam, hogy kap egy ilyen, ez a látszó betonvakolat, ilyen vékony vakolatot, vagy ha nem jön össze, akkor simán csak le lesz gurítva fehérre, azt csókolom. A padló pedig kap egy ajzatkiegyenlítőt és egy ilyen medencefestékkel le lesz gurítva, ami bírja a strapát. Kis ablakok kijönnek, a üvegtégla lesz elvileg. Aztán ennyi. De a tervet így beteszem a videóba, és akkor látjátok, hogy nagyjából mi az elképzelés, úgyhogy van feladat erre az évre bőven. Így nézzük most ki. Ennyi az összműhely, ez a munkapadon, ez a stoki. Ja, de erről már lesz úgyis egy külön videó, hogyha elkészül a hely. Egy-két munkafolyamatról, meg úgy magáról, hogy mégis hogy sikerült rendbe rakni ezt a disznóolat. Régen disznó volt. Itt látszanak is a fakoknak a helyei. Ott azok a levakolások. 3 fak volt, itt voltak a papának a malacai. Aztán a szark meg adotta ki az ablakon, csak akkor még nem volt ablak, hanem csak egy luk a falon. Most gyakorlatilag lehet benne motorozni, ha esős idő van föl alá. Én most itt el is búcsúzok, hamarosan találkozunk, és akkor ha végre rendesen kitavaszodik, akkor megyünk motorozni, videózni, meg ilyenek. Köszönöm, hogy megnézted. Szevasztok!